nem lenne, vagy nem lett volna a múltban és nem lenne a jövőre, akkor komoly gondba lennénk, legalábbis azok, akinek a angolja nem 100%-osan tökéletes, és van egy-két szó még, amit nem teljesen ért Peter beszédéből. És szerencsére köztünk van valaki, akinek jó az angolja, és nagyon idős korának megfelelően már 6 vagy 7 nyelven beszél tökéletesen, csak 4-en tökéletesen, de azért megszólal máshol is, hogyha kell. És azért szólítom őt először, mert 2 hetet töltötte be a 18. életévét, és neki várni kellett arra, vagy 3, valahogy így, hogy egyáltalán elkezdhesse az üzletet úgy, hogy már itt van velünk már egy ideje, és a nagyon különleges és nagyon barátaink szülei segítségének köszönhetően már itt volt velünk korábban, de most már üzletileg is itt tud lenni, és őt szeretném megkérdezni, hogy ő miért gondolja azt, hogy World Ventures mit lát a jövőre számára, úgyhogy Piroska, kérlek szépen! Szépen mindenkinek ezt a kedves felvezetést. Ahogy Attila elmondta, én már találkoztam a céggel tavaly olyan május környékén, és az első állomutunk apával, aki itt ül a második sorban, egy nagy tapsot szeretnénk neki kérni, mert ha nem lenne, és ez nagyon érdekes, mert elmentünk Görögországba, ami nagyon jó álomút volt azzal kezdeni, mindenképpen nagyon jó volt. És nagyon érdekes volt, mert az egészbe úgy kerültünk bele, hogy teljesen véletlenül belefutottunk, és apa meg meglátta, és tök jó, utazunk. Amióta az eszemet tudom, járjuk a világot, jártunk már 4 kontinensen, bejártunk egy csomó országot. És igazából ami más volt Görögországban, és ami miatt ez tényleg megfogott, és elkezdtem vele üzletileg is foglalkozni, az az, hogy olyan társaság volt, olyan kiszolgálás, olyan emberekkel találkoztunk, a vezetőséggel vacsoráztunk, nem tudom, nagyon elképesztő volt, és nagyon sok képzésen vettem eddig részt, és a terveim között szerepel az összes további képzésen való részvétel is. És ahogy mondta Attila, 3 hete kezdtem el ezzel aktív képviselőként foglalkozni, mert akkor töltöttem be a 18. évemet. Hogy miért, az nagyon összetett és nagyon egyszerű, mert ez olyan dologgal tudok foglalkozni, ami érdekel, és ami másokat is érdekel, és tudok segíteni másoknak, hogy elérjék az álmaikat azon keresztül, hogy az én álmomat is megvalósítják, és együtt be tudjuk járni a világot. A dolog egyszerű, aki szeret utazni, az ezt is szereti, mert szerintem mindenki megérdemli az 5 csillagos kiszolgálást. És hát nem tudom.